Ez itt a tanoda. Én nagyon szeretem, hogy ez nem egy átlagos iskola. Azt szeretem a tanodában, hogy itt van szeretet. Van paposz, vannak itt jó emberek, vannak itt furcsa emberek, ami nagyon jó. Az embereket, a nyüzsgést. Mindent, a hangulatot, pezsgést, fiatalokat, embereket. Imádom a tanárokat, közösséget, a helyet, magát, a belváros szívében van. Egyszerűen ez a világ legjobb sulia. A tanárokat, meg az órákat is szeretem, ha bejárok itt. A diákokat szeretem nagyon a tanodában, meg a kollégákat szeretem nagyon a tanodában. Olyan nekem ez, mint az otthonom a második. A hozzánk jövő diákokkal együtt lehet alakítani mindig újra és újra a sulit. Azt, hogy ide szeretek bejönni, és vasárnap azt mondom, hogy jó, holnap hétfőn, mert holnap suli van. A Zsuzsa nénit nagyon szeretem. Ő a legelső dolog, amit meglátok. Imádjuk Zsuzsa nénit, mindenki imádja. Azt szeretem, hogy teljesen önmagam lehetek. Itt végre kinyílhattam, ez az első iskola, ahol úgy elfogadnak, ahogy vagyok, ahol nem érzem magamat kirekesztve, kiszorítva ilyen magányos farkasként. Szeretem, ha meghallgatják az élettörténetemet. Kedvencem nekem, amikor így a régi diákokkal összeülünk beszélgetni. Ahogy bejöttünk a suliba, elviccelődtük az órákat, de közben azért tanultunk is. Amikor lenne tanítás, de talán valami jobbat, amit csinálhatok, ami ugyanúgy a tanoda, például most is ilyen, igazából infó nem lett volna. Kedvenc emlékem, mikor elmentünk Velencei tóra kirándulni, és a paposz egy szál fecskével jött vissza Pestre. Az kurva jó volt végignézni. Hát amikor idejöttem, és 17 éves voltam, és kirúgtak 3 suliból egymás után, és így megérkeztem, és így az első napon tudtam, hogy na itt le fogok érettségizni. Olyan deviáns arcok érettségiztek abban az évben, hogy így nem hittem el, hogy ilyen arcok is járnak iskolába. Mindenféle típusú emberek járnak a tanodában. Olyanok, akik szeretnének esélyt kapni a világban arra, hogy kitörjenek. Őrültek. Csak is őrülteket vesznek fel ide, van egy ilyen papír, és akkor ott be van mérve, hogy ha kitépted a fél hajadat már, akkor jöhet. Tele van ADHD-s hülye gyerekekkel, mint én. Akik már egyszer lent voltak, és itt biztosan feljöttek. Azok, akiknek éppen a gyógyulásra van szükségük. Különleges és nagyon szabad lelkek. Szabad szellemű, egy kicsit ilyen hippis az egész, hogy nem tudom, mindenki ilyen szabad, nyitott, korlátlan. Hát klassz srácok járnak, izgalmasak, nem unatkozom itt, ez nekem nagyon fontos. Sokan lesz akarnak érettségizni, hogy ide járhassanak kicsit tovább. És én is ezen gondolkozom.